Sziasztok! Én Sziszi vagyok, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai részben itt van velünk Dóra, akivel Instagramon kezdtünk el beszélgetni a nyelvtanulás kapcsán, és kiderült, hogy ő is tanul lengyelül, és egy annyira kedves és különleges történetet osztott meg velem, hogy gondoltam, meghívom a mai podcastba, mert ezt a sztorit nektek is hallanotok kell. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Szia Dóra, nagyon örülök, hogy itt vagy. Szia, és köszönöm a meghívást. Én is köszi, hogy jöttél. Először mesélnél nekünk arról, hogy mivel foglalkozol, és milyen nyelveken beszélsz? Persze, hát óvodában dolgozom most, óvodapedagógus vagyok, meg gyógytornász, és hát még az tartozik így az életemhez, hogy ahogy a gyerekek is szólítanak, hogy Dóra nővér vagyok, mert hogy a Boldogasszony iskolanővéreknek a szerzetes rendjének vagyok tagja, és itt Debrecenben élek, és a rendünknek van egy hatalmas ilyen iskola vagy intézmény komplexum, ami óvodától egészen középiskoláig van, úgyhogy én az óvodában tevékenykedem most. Van egy nagyon kedves csoportom, 25 gyerekkel, és vegyes korosztályú, tehát ez azt jelenti, hogy 3 évestől egészen 6 éves korig vannak nálunk a csoportban vegyesen a gyerekek. A kicsik most kezdték meg a beszokást az óviba, de nagyon ügyesek, úgyhogy nem sokat sírnak. Na, az pozitív. Hát nagyon-nagyon izgalmas dolgokkal foglalkozol, és ez biztos óriási kihívás, gondolom. Hát, néha az, de mivel szeretem, amit csinálok, ezért így csak napvégén szoktam érezni, hogy elfáradtam időnként. Napközben ezt nem érzem, mert hogy így annyira sok kedves dolog történik így a gyerekek között, hogy így mindig jól érzem magam köztük. Elhiszem, nagyon viccesek tudnak lenni, tényleg óriási, nagyon sok erőt tudnak adni, de az is érthető, hogy elfáradsz utána. Igen, hát tényleg sose egyforma 2 nap. És a nyelvtanulás az a munkádhoz is tartozik, vagy az csak hobbi a te életedben? Hát ugye, mint minden diák Magyarországon, én is tanultam az iskolában nyelveket, először németül, általános iskolában is, és középiskolában, és középiskolában kezdtem el angolul tanulni. Igazából akkor még egyáltalán nem nagyon érdekelt ez, vagyis hát szóval, hogy megcsináltam mindent, ugye, amit kértek, házi feladat, meg amit az órán csináltunk. A német az egy kicsit így jobban érdekelt, mert ott voltam ilyen cserekapcsolatom kint Németországban. Az iskolánknak volt egy testvériskolája. És akkor így egy kicsit szorgalmasabbá váltam az órákon, amikor kiderült, hogy én is mehetek. 6. osztályos voltam. És emlékszem, hogy az sokat segített, vagy így pedig nem sokáig voltunk ott, csak 1 hétig. És utána az így jobban érdekelt. Aztán az angol, az meg amúgy 2 tannyelvű iskolába jártam, középiskolába, tehát minden nap volt angol órám, ezért így megtanultam, de aztán így nem nagyon használtam se a németet, se az angolt. És amikor ide kerültem a rendbe, akkor volt egy olyan szakasza a képzésnek, ami Rómában volt, és ott már az angol volt a közös nyelv. És hát előtte ez így már kiderült, hogy annyira azért nem tudok angolul, hogy oda kimenjek, és akkor a nővérek elküldtek még Amerikába, így
a renden belül a nővéreinkhez, és ott ugye semmi más lehetőség nem volt, csak az angol. Tehát elég sokat fejlődtem 2 hónap alatt. És utána aztán meg elmentem Rómába, és ott már tényleg csak minden nap angolul beszéltünk. Nagyon, hát néha beszéltem magyarul is, mert voltak magyar társaim is, de az angol volt a jellemző, úgyhogy most már azt mondom, hogy elég jól tudok angolul. Persze nem minden témához tudnék hozzászólni, de nagyon szeretek így olvasni is, vagy szóval nem okoz ez már gondot, meg így beszélgetni sem senkivel. Akkor ez végül is mély víz volt neked? Hát eléggé egyébként. Az elején főleg azért, mert 10 voltunk ott, még ebben a közösségben, de 8-an Afrikából. Tehát Kenyából, Nigériából, Gánából, és így az akcentusokat volt nagyon nehéz először megérteni. Meg az, hogy így bizonyos szavakat, amiket én így az iskolában szépen megtanultam, hogy egy jelentését így, hogy az mi, máshogy használták, vagy más kontextusban, és így nem értettem sokszor ilyen alapkérdéseket, hogy miről beszélgetünk. És akkor volt, hogy nem tudom, így lehet, hogy 5 percig valamiről beszéltünk, és egyikünk se értette, hogy de így folyt a beszélgetés, csak én nem értettem, hogy miről szól a kérdés, ők meg nem értették, hogy én miért nem értem, hogy miről van szó. Voltak vicces szituációk egyébként. Elhiszem, nekem is eszembe jutott, hogy én elvileg C1-es nyelvvizsgát csináltam angolból, én is 2 tannyelvűbe jártam, és C1-es nyelvvizsgám volt, amikor végeztem, és utána mentem Amerikába dolgozni egy nyárra, és emlékszem, hogy az első 2 héten szerintem semmit nem értettem. És volt egy nap, amikor azt hiszem, egy Long Islandi sráccal együtt maradtunk csak ketten a teraszon, vártuk, hogy a többiek elkészüljenek, indultunk együtt valahova a városba, és emlékszem, hogy beszélt hozzám nagyon hosszan, 5 percen, 10 percen keresztül, és emlékszem, hogy végig csak bólogattam, és that's cool. És fogalmam nem volt, hogy mit mondott, de semmi. Nagyon ismerős. És ez a bólogatsz, és mosolyogsz, és reménykedsz, hogy valami vicceset mondott, és nem valami nagyon szomorú dolgot, és normálisan reagáltál, ez tud stresszes lenni. Hát én most a lengyellel vagyok így, hogy sokszor beszélnek, és néhány dolgot értek, de még nem tudok olyan gyorsan reagálni, és azért csak így bólogatok, vagy nagyon ilyen alap dolgokat mondok, de szóval ja, nem olyan egyszerű mindig ez a kommunikáció, vagy az, hogy tanulni, nem tudom, iskolában nyelvet. Most mióta tanulsz lengyelül egyébként? Hát ez így hivatalosan egyébként már, mint úgy, hogy kértem azért már egy idő után segítséget így tanártól a nyelvtanhoz. Azt tavaly, azt hiszem, hogy februárban kezdtem, és végigcsináltam így, hát júniusig tartott, azt hiszem, így a Lengyel Intézetnél egy ilyen nyelvi kurzust. Egyébként magamtól meg így már előtte is elkezdtem, de nagyon felületesen, szóval hogy néha tanultam, aztán sokáig nem. Igazából abból tanultam legtöbbet, hogy mindig megkérdeztem így anyanyelvieket, hogy ezt hogy mondják, azt hogy mondják, és akkor így megjegyeztem. Szóval nem tudom, hogy ez tanulásnak minősül-e. Igazából gondolom annak, mert megjegyeztem, hogy mit hogy mondanak. Hát, ha tanultál új szavakat, új kifejezéseket, azt szerintem tanulás, igen. Akkor igen. Mindegy, hogy miből, vagy hogyan, de tanultál valamit. Aha. Hát azt meg, nem is tudom, talán előtte egy olyan fél évvel kezdtem, vagy valahogy így. De igazából nem tudom, folyamatos volt, mert mindig érdekelt, hogy ezt, hogy mondják azt, és akkor igen, ezt tehát, hogy Rómában voltam, és
ott ugye volt egy lengyel nővér, és akkor így mindig hallottam, ahogy beszél, és nagyon érdekessé vált nekem az a nyelv, és akkor sokat kérdeztem tőle. Akkor ő volt a fő motiváció, miatt kezdtél el lengyelül tanulni? Igen, mert egyébként ez úgy kezdődött, hogy ő így egyedül volt a közösségünkben, mint lengyel nővér, és nagyon sokszor így mondta, hogy hát ő így egyedül van, néha így hiányzik neki, hogy vagy nincs ott neki így társa, akivel anyanyelven tudna beszélni. És hogy sokszor azt csináltuk ott, amikor így imádkoztunk közösen, vagy volt egy szentmise, hogy időnként így többféle nyelveken énekeltünk, vagy nem tudom, próbáltunk így imákat is beletenni, és nagyon sokszor azért nem hozott lengyelül semmit, mert azt mondta, hogy az nagyon nehéz, és különben is ő egyedül van. És akkor én így mondtam neki, hogy hát, ha elmondja, hogy kell kiejteni valamit, akkor én igazából bármit képes vagyok elénekelni, csak mondja meg a kiejtést. És nagyon vicces, mert elsőre azt hiszem, hogy egy ilyen olyan rövid éneket tanultunk, ami szerintem így 1 vagy 2 mondatból áll. Tehát egy ilyen kis papírom volt rajta, és 1 hétig gyakoroltam a kiejtést. Mert először annyira furcsa volt, vagy így nehéz, hogy nem tudom, máshogy elég, szóval sokkal másabb, mint a magyar nyelv, de aztán abból az énekből így és utána még egyet megtanultam, egy ilyen rövidet, de az már sokkal gyorsabban ment. És ebből a 2 rövidke énekből rájöttem, hogy én tudok olvasni lengyelül. Mert valahogy megértettem így a logikáját, hogy működik. És akkor ez így elkezdett érdekelni, és aztán ugye ez sokszor tényleg mindig mondta, hogy egyedül van minden, és akkor elkezdtem így megtanulni ilyen kifejezéseket. Csak úgy, hogy mondjam neki, és akkor ő ettől így nagyon boldog volt, és nagyon örült neki. És aztán volt, hogy egyszer főztünk például közösen, mert az volt ott a szokás, hogy minden országnak egy ilyen nemzeti ünnepét kiválasztottuk, és akkor hát olyan ételeket főztek azok, akik ugye abból az országból jöttek meg, nem tudom, valami imát készítettek, szóval így az egész nap így arról az országról szólt, és akkor volt egy ilyen lengyel ünnep is, most már nem emlékszem, hogy melyiket választottuk, de ugye akkor mivel, hogy egyedül volt ez a nővér, mondtam, hogy én szívesen segítek főzni. És akkor kerestem ilyen lengyel zenéket, hogy akkor ezt beraktuk főzésnél, meg tudtam, hogy így izgulni fog, akkor nem tudom, hogy megtanultam azt a kifejezést, hogy ne aggódj, meg ilyenek, és akkor így emlékszem, hogy így megnyugodott, és nagyon örült, hogy azt én tudok lengyelül. És aztán így rájöttem, hogy én nem is vagyok olyan hülye a nyelvtanuláshoz, és hogy ez megy én nekem, hogy bármit képes vagyok megtanulni. Mert tényleg olyan sok fajta nyelv volt ott. És akkor így, nem tudom, nekem ezek így könnyen mentek, hogy nem tudom, akár ilyen éneket megtanulni, és ez nagyon tetszett nekem. És akkor így tényleg így felismertem ezt, hogy hát végül is én képes vagyok erre, hogy akármilyen nyelvet meg tudnék tanulni. De aztán ugye nyilván kialakult egy ilyen jó, ilyen lelki kapcsolat, és akkor valahogy ez is biztos hozzájárult ahhoz, hogy akkor ez a lengyel, ez így nyelvként is nagyon megtetszett, és akkor ezt így folytatom most tovább. Nagyon tetszik, amiket mondtál, tényleg nagyon kedves ez a történet, és azt tetszik benne főleg, hogy te úgy kezdted el tanulni, akkor az angolt is szerintem úgy igazából, meg a lengyelt is, hogy tényleg az emberi kapcsolódáson volt a hangsúly, mert szerintem a legtöbb ember úgy kezd el nyelvet tanulni, hogy melyik tankönyvet vegyem meg, vagy
milyen tanfolyamra iratkozzak be, tehát mindenképpen valamilyen nem igazi, nem élő környezetben kezd el nyelvet tanulni, valamilyen kialakított környezetben, de pedig ott voltál tényleg ha nem is mindig anyanyelvi környezetben, de az volt a fókusz, az volt a cél, hogy emberekkel tudj kommunikálni, tudjatok kapcsolódni, és hát szerintem pont ennek kéne, vagy ez kéne, hogy a lényeg legyen. És ez nagyon szép, hogy akkor neked ez így sikerült. Jó hallani. Igen, tehát én nagyon szeretek így beszélgetni emberekkel, és valahogy tényleg ezt most már így látom, hogy ez az, ami nekem így motiváló. Uh-huh. Akkor így tudjak beszélgetni anyanyelviekkel. Nagyon jó. Persze most nem akarom, hogy a hallgatók félreértsenek, hogy nem kell nyelviskola, nem kell tankönyv, nem kell nyelvtan, nem kell semmi, csak hogy szerintem az arányok kicsit néha el vannak tolódva, és azért nem szabad elfelejteni, hogy a kommunikáció miatt tanulunk általában nyelvet másokkal, vagy anyanyelviekkel, és az nagyon sok esetben ki szokott maradni, és sokan évekig megmaradnak abban a kreált környezetben, ahol nem találkoznak semmilyen élő nyelvvel. Igen, tehát például emlékszem, hogy az angol, nekem olyan volt, hogy egyszer elmentünk a középiskolában Angliába, és akkor ilyen családoknál laktunk. És én egy nénihez kerültem, nagyon kedves volt, de én annyira nem mertem ott beszélni semmit sem, mert mindig azt gondoltam, hogy hát én nem tudok, nekem nem tudom magam kifejezni, kevés. De aztán így mostanában gondolkodtam azon, hogy szerintem ez azért volt, mert hogy akkor úgy tanultam a nyelvet, hogy én arra osztályzatot kaptam. És mivel néha, hát persze, hogy kaptam rossz osztályzatot is, mert mondjuk nem voltam képes például az egynyelvű szótárból megtanulni, nem tudom, egy szómagyarázatot, és nem abban a sorrendben mondtam el a példa, vagy a magyarázatot, meg a példamondatokat, és akkor rögtön egyest kaptam, és még utána, nem tudom, így kiabáltak is velem az órán. És én nagyon féltem használni azt a nyelvet, mert hogy az volt mindig bennem, hogy én nem tudom azt elég jól. És akkor így tudom, hogy akkor ott 3-an laktunk ennél a néninél, és a másik 2 lány, ők így jobbak voltak nálam, akkor azt gondoltam, de azért, mert ők már általános iskolában is tanultak angolul. És én meg akkor kezdtem. És akkor én mindig inkább rájuk hagyatkoztam, hogy majd ők elmondják. Én nem tudom, amit kérdeztek, válaszoltam, nagyon röviden. De szóval féltem használni, és most az a jó a lengyelbe, hogy most már ezt ugye nem így tanultam, vagy valaki, nem tudom, azt mondta, hogy tanulni kell, és erre valamilyen osztályzatot adnak, hanem csak így a magam kedvére. És azért így nem félek használni, még úgy is, hogy tudom, hogy borzalmas a nyelvtanom, amikor beszélek. Mert hogyha le kell írni, akkor jobban van időm átgondolni, és akkor talán kevesebb hibát vétek, de ha beszélek, akkor nem gondolkodok, csak nem tudom, valahogyan jön, és hát nyilván nem mindig jó. De tehát most is voltam most voltam amúgy életemben először Lengyelországban. Jó. Így augusztusban, és ott is voltak olyan nővérek, lengyel nővérek, akik hát nem beszéltek angolul, de semmi más nyelven, csak lengyelül, és akkor én nyilván megpróbáltam azt a kevés dolgot, amit tudok, azt így felhasználni, és emlékszem, hogy én is örültem, hogy de érdekes, nem is gondoltam, hogy tudom ezeket a szavakat, vagy valami, de valahogy eszembe jutott, mert muszáj volt. És hát a másik meg nyilván az, hogy így, az is motiváló volt, hogy örültek annak, hogy valaki így próbálkozik az ő nyelvükön. És nem szólt meg azért, hogy nem tudom, hibás, vagy nem értik. Mindig megértették. És
ez így olyan jó érzés volt, hogy olyan szabadon használtam ezt a nyelvet. Az ilyen élményeknek, az ilyen tapasztalatoknak szerintem óriási ereje van. Fogalma sincs az embereknek, hogy mennyit tud adni, úgyhogy most bárki hallgatja ezt a podcastot, én kérek mindenkit, hogyha beszélget valakivel idegen nyelven, aki gyakorolja azt a nyelvet, akkor legyen vele nagyon kedves, meg adjon neki jó visszajelzést, és az olyan nagy motiváció lesz, örökre fog emlékezni arra a 2 mondatra, arra a 2 jó mondatra az az ember, aki tanulja azt a nyelvet. Tényleg örökre emlékezni fog rá, ebbe teljesen biztos vagyok. Igen, egyébként ez nekem is, tehát hogy így, ahogy így kifejezték magukat, meg nem tudom, megdicsértek, vagy lehet, hogy nem tudom, volt olyan, hogy elmondták, hogy kell, de nem úgy, hogy na hát ez rossz, és akkor nem csak úgy megismételték, de éreztem, hogy nyilván azért, mert nem úgy kellett mondani, de én olyan sokat tanultam ezekből. És Persze. amúgy ez fordítva is igaz nálam, hogyha valaki például így magyarul mond valamit, de mármint így külföldiként, és lehet, hogy csak ennyit tud, hogy köszönöm, vagy valami kifejezés. Én nem tudom, én olyan büszke szoktam lenni arra, hogy egyrészt az, hogy a nyelvre, de meg arra az emberre is, aki ezt így megpróbálja, mert nem tudom, szerintem ez olyan szép dolog, hogy képesek vagyunk így más nyelveken is megtanulni, meg kifejezni magunkat. Igen, teljesen egyetértek, és Arra szerintem a bátorságra is, hogy valaki ezt megmeri tenni, mert tudom, hogy én is voltam bátortalan, és most már ez nem így van. igen, nagyon becsülendő szerintem is, amikor valaki megmer szólalni egyáltalán egy másik nyelven, mindegy, hogy mit mond, de egy anyanyelvi előtt ráadásul. Úgyhogy ez az útra való mindenkinek, hogy legyetek bátrak, és ha valaki bátor előttetek, akkor adjatok neki kedves visszajelzést, és akkor egy szebb hely lesz a világ. Hát ez biztos, ez így igaz. Úgyhogy szerintem ez szép végszó is volt, és nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és hogy megosztottad velünk a történetedet. Szerintem nagyon motiváló volt hallgatni, és Nagyon szívesen. köszi, és nektek pedig köszi, hogy itt voltatok és meghallgattatok minket. Sziasztok! Sziasztok!